Nagy örömömre szolgál, hogy ezen a konferencián a Henkel Magyarország Kft. Is részt vehetett. A Henkel 135. éves jubileumát ünnepli. Ez a 135 év sikere, ez mindenképpen annak tudható be, hogy a Henkel egy nagyon innovatív és trend kialakító vállalat. Az innováció számunkra több mindent jelent. A legfontosabb üzenete ennek a kérdésnek az, hogy termékeink a fenntarthatóság jegyében készüljenek. A fenntarthatóság az azt jelenti, hogy az egészségre figyeljünk, hogy kevesebb hatóanyagot, csomagolóanyagot használjunk fel, kevesebb energiát használjunk fel, tehát gyártás technológiailag is legyen innovatív a termék. Ha ebből a kategória csoportból legalább 3-nak megfelel a termék, akkor ez már egy innovációnak számít. És nagyon fontos számunkra, hogy az innováció mindig technológiai újításon alapuljon, tehát ne legyen egyszerűen követhető a versenytársak részére. Hiszen minél magasabb technológiai színvonalon hozzuk ki az innovációnkat, annál később és annál kevésbé követhető. Úgy gondolom, hogy a mai magyar gazdaságban ez egy abszolút járható és jó stratégia, innovációkkal leggyorsabban kijönni a piacra, szélesíteni a termékpalettánkat és új márkákat bevezetni, hogy minél szélesebb rétegét a fogyasztóknak a Henkel termékei mellett tudjuk. A Henkelnek 3 fő üzletága van, a ragasztás technológiák üzletága, a mosó- és tisztítószer, illetve a kozmetikumok üzletága. Mind a 3 üzletágra nagyon jellemző az innováció. Legújabb innovációi a Henkelnek, ami Magyarországon is bevezetésre került, például a mosó- és tisztítószer üzletágon belül a Persil Tab, ami egy koncentrált mosószer, kevesebb alapanyag felhasználással egy sokkal hatékonyabb mosószert tudunk így a háztartásoknak biztosítani. A másik innováció szintén a tisztítószerek kategóriájából a Pure Power Crystal, ami egy olyan mosogatószer, ami súroló szert is tartalmaz, tehát tovább marad a szivacson, jobban habzik, sokkal hatékonyabban, hatásosabban használható termék. Kozmetikumok területéről is szeretnék példát mondani. A Scios márkanév alatt hoztuk ki a hajszínező habokat, ami egy egyedülálló újdonság volt, és a versenytársaink 1,5 év után tudtak csak ebben a termékkategóriában szintén minket követni. És hogy a ragasztás technológiát sem hagyjam ki ebből a sorból. Itt az elektronika ragasztóipar területéről mondanék valamit. Egy halogénmentes szerkezeti ragasztó anyagot fejlesztettünk ki, ami az elektronikaiparban egy óriási szenzáció, és sokkal szélesebb spektrumban használható így fel a termék. Összességében az innováció nekünk a jövőt jelenti, a 135 éves múltból a következő 135 évnek a biztosított sikerét. Alapvető célkitűzésünk, hogy a forgalmunknak legalább 1/3 innovatív termékekből kerüljön ki. Azt gondolom, hogy ez biztosítja a sikerünket, és a minden területen piacvezető szerepünket, és erre mi nagyon büszkék vagyunk.